FM 104,8 Budaörs Rádió, az Arcok című műsort hallgatják. Mai vendégünk Fligauf Gergely, börtönpszichológus. Maradjunk még a léleknél. Volt egy barátom, akit mondtam, ugye vele beszélgettem, igazából nekem csak ennyi forrásom, hogy hogyan zajlanak a dolgok. És én gyerek otthonban dolgozom. És pont azt meséltük egymásnak, hogy ugye ez nagyon vidám, meg ugye van egy ilyen rész, amit megjátszanak, egy ilyen szerepkör. Nappal a gyerek otthon is egy ilyen vidám helynek tűnik, ahol mindenki játszik. Viszont eljön az éjszaka, amikor lefekszenek, ugye elcsendesül minden. És igazából akkor jön föl az a tudatalatti, amit nem tudnak már megjátszani, és hihetetlen nagy alsznak, hogy így sírnak, nyűszítenek, alva járnak. És ő is ugyanezt mondta, hogy igazából náluk is szóval azok az éjszakák szörnyűek, szóval, hogy igazából mindenkiből akkor tör fel, amit elnyom így egész nap. Erről tudnál mesélni, meg ugye te is foglalkozol az írásokkal, meg így az álmaikkal. A alvásról a pszichológusoknak a pszichiátrián vagy a neurológián standard kérdés a beteghez, hogy eszik, hogy alszik. Tehát amikor a pszichológus már nagyon unja a melót, akkor ez a nagy kérdés. Arra gondoltam egyszer én, hogy felteszem ezt a kérdést raboknak is. Ekkor már az országos parancsnokságon dolgoztam, de engedélyeztek nekem egy kutatást, és elmentem Tökölre a fiatalkorúak büntetés-végrehajtási intézetébe. Azt mondtam, hogy szeretnék beszélni 10-10 rabbal. Tehát 2 csoport rabbal, mind a 2 csoportban legyen 10. 10 olyan rab legyen, aki 2 napja van benn, és 10 olyan rab, aki 2 éve van benn. És ezt a 2 kérdést tettem fel, és a válasz az gyökeresen eltért. Tehát az egyik csoport azt mondta, hogy nagyon-nagyon sokat alszik, és nagyon-nagyon sokat eszik. A másik csoport azt mondta, hogy egyáltalán nem eszik, és egyáltalán nem alszik. Mit gondoltok, hogy melyik mondta azt, hogy nagyon sokat alszik és eszik? De nem annyira nehéz ezt kitalálni, hát nyilván aki pár napja volt benn. Nem. Aki iszonyú régen volt benn, 2 éve, ja, az már vegetál, nem? És igazából... Nem. Tehát amikor bekerül az ember a börtönbe, nagyon-nagyon sok álhírt, rémhírt és valódi szörnyűséget tapasztal. Ezért, ezt úgy mondja a pszichológus, egy ilyen hipervigiláns állapot van, amikor csak arra figyel az ember, hogy támadásokat kivédje. Ez a gyíkoknál is van, meg hát igen, a emlős, ragadozó emlős állatoknál, meg a növényevő emlős állatoknál, hogy ilyen vigiláns állapot van, amikor 2 faj találkozik egymással, és akkor ugyanez van benne a börtönben, amikor úgymond a friss hús bemegy a börtönbe, nagyon vigiláns lesz, nem tud aludni tényleg, mert ahogy ezt ők mondják, hogy nehogy betámadják őket, hogy a szörnyűbb az a beüssék. Őket is akkor félnek. Ezért nem esznek, és nem alszanak. És ez már egy kicsit személyiség, és többnyire szituáció függő, hogy ez mikor múlik el. De amikor már beleszoktak a börtön közegbe, amikor már játékszabályokat tudják, akkor viszont ők lesznek a nagymenők, lerabolják a kaját, a nagymenők vannak együtt, és mit tudom én, 2-3 csicska még van benne az ákában, és a nagymenők sokat alszanak. Tehát aki mondjuk 2 évet lehúz, az már biztos, hogy nagyon sokat alszik, tehát mit tudom én, 10 órát is egy nap akár, és nagyon sokat eszik. Az én gyerekeim egész nap alszanak és esznek egyébként, de mindegy. Igen. Én most egy kicsit eltérnék. A fehér galléros bűnözők és az átlag bűnözők között van különbség viselkedésben, meg egyáltalán ők együtt vannak, nem? Persze. Tehát őket összeengedik. Nincs különbség. Egy körleten vannak, de nagyon igyekeznek a kollégáim, hogy azért ne egy zárkában legyenek. Ezek a úgymond fehér galléros bűnözők, azoknak a személyiség fejlődésében, meg a családi, szociális háttere, az teljesen más, mint a úgymond bűnözésre kényszerült személyeknél, és ők azért nagyon megrettennek a börtönben, de tök érdekes, hogy a börtönben az agy is nagyon sokat számít. Tehát nem csak az izom, hanem hogyha valaki mondjuk valamilyen jogi beadványt tud írni, az nagyon menő. Tehát akkor az a biztonságba érezheti magát, mert a legnagyobb menőknek is kell írni ilyen jogi természetű beadványt, és mondjuk éppen az ügyvéd nincs kéznél, akkor ezt az ilyen
úgymond diplomás rabok simán megírják. Tehát ez egy ilyen jó fegyvertény a kezükbe, de először nem tudják. Hát amikor nevelő voltam, akkor volt egy olyan zárk, ahol volt plastikai sebész, volt majdnem jogi egyetemet végzett személy, volt egy rendőrtiszti főiskolát végzett személy egy zárkába. És még nem tudom, valami kereskedő volt még, meg egy állatorvos talán ugye a zárkába. És azok úgy jól el voltak egymással. Nekem ugyanezt mesélte a barátom, hogy igazából bármilyen tudásban hihetetlen hatalom. Igen. Mert hogy ugye ott így egy ilyen zárt közösség, és bármi ezt te értesz, az egy kincs volt. Igen. És utána kijött a börtönből, vadul elkezdett tanulni, mert rájött, hogy hát ennek ilyen akkora értéke van, és előtte meg abszolút nem foglalkozott ilyen, mert leszarom. És igazából rájött arra, hogy így bármi, amihez az ember ért, tök mindegy, hogy ez mi volt, ott annak akkora értéke volt, amit így el sem lehetett képzelni. Szóval ő neki egy nagyon jellemformáló volt számára ez az egész, mert mondom, azóta folyamatosan fejleszti és képezi magát. Hát igen. Nekem van egy ismerősöm, aki fehérgalléros bűnöző, gazdasági bűncselekményért került be. Mondjuk ilyen mélyen nem beszélgettünk el, hogy rá milyen hatással volt, de azért így látszik rajta, hogy nagyon megváltozott, meg az életszemlélete. Tehát még régen szarrá dolgozta magát, tényleg nagyon sokat dolgozott, most megváltozott. Most ilyen a család lett előtérbe, és olyan dolgokkal foglalkozik, amivel így persze megél belőle, de... Egy kicsit az ilyen intellektuális ember, hogyha börtönbe kerül, kicsit olyan klinikai halál állapot élményhez hasonlít. Tehát nagyon elkezdenek azon gondolkodni, az életnek mi is az értelme, és hogy mennyire jó élni a börtönön kívül. Eszméletlen volt, egyszer Németországban beszéltem egy olyan rabbal, aki 28 éve volt börtönben. 28 éve. Egykori DDR-ben volt sorkatona, és átszökött Németország másik oldalára, és egy benzinkútra bevette magát, és túszokat ejtett. Ez mit tudom én, azt mondta, hogy a 70-es évek végén, ez Németországban, hogy egy olyan 2-3 havonta megtörtént forgatókönyv volt. És bekerült a börtön, és lehúzott 28 évet, és hát nekem olyan szövegeket mondott, amit a Tao Te Chingben olvastam. De magától. Vagy azt mondta, hogy ő tudata, amikor bekerült egy ilyen kis tűhegynyi volt, most pedig, mit tudom, akkora, mint a Jupiter átmérője. Tehát eszméletlen dolgokat mondott, és azt mondta, hogy neki már nincsen sok hátra, pár éve van csak hátra, és már többször volt fél évet is kinn a börtönben, csak vissza kellett menni. És azt mondja, amikor az először volt fél évet kinn, az a kimenetel, az egy ilyen extázis élmény volt. Tehát amikor meghallotta, hogy a börtönajtó becsukódik mögötte, és ő kint van, nem a börtönben bent, az egy ilyen adrenalin sok volt neki, mint hogyha heroinnal lőtte volna be magát, ez eszméletlen lehet különben. Tehát amikor ez az élmény, ezt lehet, hogy egy olyan fogvatartott, aki mondjuk lopásért, rablásért kerül be, kevésbé tudja megfogalmazni ilyen szépen, hasonlatokba, metaforákba, szóképekbe, de bizonyosan átéli. És akkor ezért lehet hasonlatos a klinikai halál állapothoz, meg ezért utána jóval tudatosabb lesz az ember. Az ismerősöm az nagyon sokat olvasott, meg sakkozott, meg így. Igen, én úgy hallottam, hogy így nagyon jól kijött a rabokkal. Mondjuk ő eleve ilyen nagyon jó ember, tehát nem is tudtam elképzelni, hogy ő mit csinál, de most hallgassunk egy kis zenét.